Napjainkban sokat hallunk egy idegen szót, amit úgy hívnak, hogy identitás. De hogy ennek a szónak mi a valódi jelentése, nem könnyű megmagyarázni. Az identitás szerintem kötődést jelent. Kötődés lehet egy földrajzi helyhez, egy közösséghez, egy múlthoz. És úgy gondolom, hogy itt nálunk Sárbogárdon is van identitás, amit ismerni kell, és ismertetni kell mindenkivel. Ennek az identitásnak a megteremtésében játszik szerintem oroszlán szerepet az Egyesületünk, a Sárbogárdi Múzeum Egyesület. Hiszen hosszú évek óta törekszünk arra, hogy ezt a kötődést, ami Sárbogárdhoz kötheti az itt élőket, megtaláljuk, bemutassuk, és mindenki számára hozzáférhetővé tegyük. Ez lehet történelmi emlék, lehet néprajzi hagyomány, örökség, de lehet akár egy rendezvény, egy olyan esemény, ami összehozza az embereket, és megérzik, hogy van közös dolgunk. A helyi események, történések vonzása viszonylag kicsi az ifjúság számára. Ezért is érezzük nagy-nagy feladatnak, hogy az ifjúság számára is ezt a kötődést bemutassuk és érzékeltessük. Nehéz őket megszólítani, de azért nem mondom, hogy reménytelen. Volt már rá példa, amikor olyan kiállítást tudtunk szervezni, amire fiatalok is eljöttek, mégpedig azért, mert ők maguk szerepeltek a kiállításon. És rajtuk keresztül már eljöttek a rokonok, ismerősök, és szomszédok és egyebek is, vagyis tudtuk ezt a kötődést létrehozni.